Hello ott, üdv kedves internet, szevasztok, én Jenci vagyok, ez pedig az első YouTube-os sorozatom, a Lessünk bele 60 percben. Ebben a sorozatban olyan videójátékot fogunk megnézni, amik szerepelnek a Humble Bundle havi kínálatában, a Humble Bundle teljes kínálatában, a PC-s Game Pass-ban, esetleg az Xbox Game Pass-ban, vagy talán az Epic Game Store adja őket ingyen. Ezek a játékok könnyen hozzáférhetőek, olcsón megszerezhetőek, viszont sokszor senki nem tudja, hogy milyen a maga a játék, miről szól, szeretne vele játszani vagy nem, ebben szeretnék segítséget nyújtani nektek, meg magamnak is, megnézzük az első óráját, és ebből el tudjuk már dönteni, hogy szeretnénk-e vele játszani vagy nem. És itt is vagyunk a mai alanyunknál, a Black Booknál, ami mondjuk a videó címéből kiderült. De mindegy, nézzük is mit ír erről a videójátékról a Humble Bundle, és ez ugye az e-havi 2022 második havi Humble Bundle-nek a része. Az oldal pedig a következőket írja a videójátékról. A kártyaalapú RPG-k és kalandjátékok fúziója, a Black Box egy fiatal varázslónő kísérteties története, aki életét a sötét erők szolgálatának áldozza. Merülj el a szláv népmesék hideg, mégis csábító világában, és fedezd fel a sötétben rejtőző titkokat. Egy fiatal lány, Vasliza, akit boszorkánynak szántak, úgy dönt, hogy eldobja a sorsát és feleségül megy a kedveséhez. Ám ez az álom hamar szerte foszlik, mikor egyese rejtélyes körülmények között meghal. Elveszett szerelmének fájdalmában Vasliza megkeresi a fekete könyvet, egy démoni erekét, melyről azt mondják, hogy elég erős ahhoz, hogy bármilyen kívánságot teljesítsen annak, aki felfedi mind a 7 pecsétjét. Csatlakozz Vaslizához a vidéken átívelő kalandjaihoz, miközben démonokkal szembeszállva és ördögűzésekkel oldja meg a köznép gondjait. Ez még... Na mindegy, hagyjuk. Fedezd fel a fekete... Fedezd fel? Inkább tört fel a fekete könyv pecsétjeit. Engedd szabadjára pokoli varázslatokat ellenségeidre. Kalandod során gyűjts varázslatkártyákat és új képességeket. Egy történelmi kaland. Fejts meg rejtvényeket és hajts végre melléküldetéseket, miközben többet tudsz meg a szláv vidéki életről. Vezess egy démoni nyájat. Küldj démonokat, hogy teljesítsék az akaratodat, de légy óvatos, a tétlen démonok téged kínoznak, ha nem találsz nekik tennivalót. Mítoszok és legendák. Fedezd fel az északi szláv mitológián alapuló világot, tanulj egy játékon belül enciklopédiából, melyet szakértő antropológusok segítségével hoztak létre, és találd meg a játékban elrejtett összes népmesét. Hát elég érdekesnek hangzik a játék leírása, úgyhogy szerintem lessünk bele hamar, mert kíváncsi vagyok, hogy ebből mit tud a videójáték tényleg visszaadni. De egyébként megnéztem Steamen, nagyjából, vagy teljesen pozitív visszajelzések vannak róla, úgyhogy én kíváncsian várom. De hát ne is várkozzunk tovább, hanem nézzük meg. Legalábbis az első 60 percét. Úgyhogy nyugalma. Vagyis, hogy... nem. Settings. Van-e itt valami, ami fontos? Hát ez fogalmam sincs, hogy ez így ad-e valamit. Nem is nagyon enged amúgy hozzá. Ja, de enged. Jó, ez így marad. Gamepad nem. Nem. Gondolom csak angol van. Jó. Ja, ezek... Ja, vagy ez a 3, oké. Jó, legyen ultra. Jó. Na, hát akkor nyugalma. Ja, hogy itt lehet állítani. Oké. Normal difficulty, csak azért is. Evil spirits dwelled here in these parts, and in a sense, they still do. I will tell you a story. It happened long ago, even before the revolution. It happened here, not far from Cherdin. I heard my grandmother tell it. Ó, ez egy régi történet. A man was fostering an orphan girl. He was a Noah. Everyone called him Old Yegor. She didn't want to become a witch, but he taught her his craft. She was to be married to a special young man.
I can't recall what exactly happened, but this young man took his own life. Ó, hogy He was öngyilkos later lett. buried beyond the gates of the churchyard. Which meant that he would pass straight to hell. As for the orphan, Vasilisa, she refused to accept it. She was intent on bringing back his soul from the inferno. To do this, she would need to break the 7 seals of the Black Book, which old Igor kept, and retrieve him. And it was for that reason that Vasilisa agreed to become a witch. But to become one, she needed to be initiated in a banya or at a crossroads. And so, Vasilisa set out for the crossroads. Szóval, hogy az élete szerelme öngyilkos lett, és ezért fogadta el a sorsát, hogy boszorkány legyen, mert hogy így fel tudja támasztani a vőlegényét. Milyen jól néz ki a játék, ilyen jó kis rajzolt grafikával. Gondolom itt van a sír. I slept poorly last night. Been waiting, hoping for you to return. But you haven't. You never sat at the table. Where are you now, sweetheart? Where are you headed? Relatives. And from the warm summer, you departed. There's no entrance or exit for you, it seems. Cold Mother Earth. There isn't even a churchyard fence to hold on to. Szegény Liza. Enough. I don't believe you would do this to yourself. Ó, hogy nem hisszük el, hogy tényleg öngyilkos lett. It'll all be well. All will be well. Minden rendben lesz. I'll accept this knowledge from Grandpa, though I know what you thought of that. But there's no other choice. Ó, hogy elfogadja a tudást a nagyapjától, aki ugye varázsló volt, gondolom, vagy nem tudom mi a boszorkány férfi megfelelője. És hogy a vőlegénye viszont nem szerette volna, hogy ő az legyen. De így viszont nincs más választásunk. I'll drag you from that road myself. Kiránghatlak arról az útról. Sleep for now. Sleep. I won't be long. Ja, hogy akkor... Aha, itt meg ilyen point and click a történet. Megy le a nap. Igen, ugye a keresztény hit szerint nem... Aki öngyilkos lett, az egyből a pokolra kerül. És azért nem is a rendes temetőbe temették el, hanem csak itt az erdő szélén. Hát most tekintsünk el attól, hogy háttal nézzük meg a gyertyákat. Jaj, nem, ezt csak így be lehet gyújtani. Jó, na menjünk. Kell a herbália. Jó, ez valami hílelésre való bogáncs. Na már, milyen jól néz ki, hogy így váltja a jelenetet. Prológus. The darkness of the night is filled with anticipation. You're at Mikhail's crossroads, along with old Yegor. You know the ritual that has to be done, but you've never thought of what might happen once it's complete. However, the time to draw the circle has come. Ó, akkor most túl kell esni a rituálin, hogy boszorkánnyá váljunk.
Ez egy öreg útkereszteződés, régen embereket temettek ide. Mind gyorsan feljött a hold. Mit lehet így felfedezni ezekből? Mondjuk, hogy miért mérföldben vannak a dolgok, azt nem tudom. Ott van 2 szám. Rituális gyertyák. Ezek enchantolt gyertyák. Még több szem van a háttérben. Hát gondolom beszélni kell az öreggel. So, have you found the candles? Meg kellett volna keresni. Mondjuk megtaláltam. Well done. All by yourself at that. Seems my teachings were not lost on you after all. Now let's draw a circle. Be careful not to leave any gaps, otherwise we'll be crushed by evil spirits. Megidézzük Diablót. Az igen, az jó, ma felrajzolta. I've made a circle. Is it all right, grandfather? The circle is drawn. No gaps, good. Too late to dither now. You think that I can help him? Sure you can. You can do anything when you have the book. So says the legend. Szóval azt mondja az öreg, hogy bármit megtehetünk, ha nálunk van a könyv. Well, go on. It's time for you to take my knowledge. Átadja a tudását. Such a long time we've spent together. Parting with it is bittersweet. Well, take it. Itt van. A könyv. Most így kattintsak meg. Ja, én kigondoltam. Would you look at that? What power emanates from the book? The seal is open. It seems great sorcery lurks in you. Well, think about it later. Gondolkodjunk ezen később. Now speak the words I taught you. Olvassuk. Eltökeltek vagyunk. I'll get up without crossing myself, but I will go to the crossroads. On the crossroads, I'll draw a circle and step into it, and I shall speak. Good merchants, come and buy my cat. For this cat, give me neither inconvertible ruble nor a fine hat, but bestow me with knowledge of the dark and eyes with vision sharp. So as I have said, so it will be. My words are stone. Here are your merchants. Now listen carefully if you value your life. Sirius Black? Te vagy az? To become a witch, you have to defeat this demon. Ez a teszt, le kell győzzem ezt a fekete kutyát. Time for your first Sagavar. Igen, ez az első csatánk. Körökre van osztva. Mindig én vagyok először. El kell pusztítani a életcsíkját nullára. Itt a fekete könyv, itt van az összes zagovorom. Igen, és akkor az igen. Ez a gombbal pedig vége van a körnek, gondolom. Hát idézünk egy urázit. Van ilyen defense. Élet, hol a kutyának is 13, ilyet van. Az öreg nem harcol, itt vannak a bogyók. Jó, vége a körnek. Történjen meg, annak meg kell történnie. Kapta. Megharapott. Mindig más oldalon nyílik ki a könyv, minden egyes körben. És lehet blokkolni az ellenfélnek a támadásait a védekezéssel. Lehet ilyen védő varázslatot csinálni, ami adott életszámú, vagy adott pontszámú sebzést felfog, aztán a következő körben megszűnik. Most megidézzük ezt.
Igen, és Such ugye így nem tud enchanted megtámadni, words vagy nem tud protect from megsebezni. demons, but this protection fades quickly. Ezt most erre ráerősített az öreg is, hogy hamar eltűnik Now a draw up a complete Zagavar. pajzs. Lehet kombinálni a varázslatokat. 3 slotunk van jelenleg. Micsoda tekercsek és kulcsok. Ja, hogy 2 ilyen ordert, vagy parancsot tudunk csinálni, meg 1 kulcsos mágiát. És akkor mindegyik más-más. Vajon az számít, hogy fekete vagy fehér? Igazából egyeket sebez a farkas, szóval mehet a 4-es. Ezt 3-as pajzsot ad. Akkor mehet még egy. Meg egy pajzs. És akkor hadd szóljon. Kapja a kutyi. Még pont 1 HP-je marad. Good job, Vasya. This demon is nearly beaten. A couple more spells to rid the world of it. Ja, igen. A fekete könyv segít előre jelezni, hogy mit fog tenni az ellenfelünk a következő akciójában. Ja, hát ezt látom, hogy 1-jel fog támadni, ott írja is, hogy harapni fog. Amúgy milyen jól néznek ki ezek a rajzolt kártyák. Hát igazából tök hogy mit csinálunk, mert hogy 1 HP-je van. Ó, ez tök jó. Ignorálja a pajzsokat. Jó, hát haladjunk igazából mindegy, mert hát ez, meg ez. Ja, hoppá. Akkor ez. Kész. De úgy is kapja. Legyőztük a sötét szellemet. Mi történik ott a heggyel? Take that, you monkey hellhound! Well, now, Vasya, answer this maw. You'll be a witch as soon as you return. Well, safe travels. Persze, simán menjünk oda be. A pokol kapuján csak így besétálunk. Miért nem? Mi baj lehet? Onnan egy könyv, megoldjuk. Ez mi volt? És megérkeztünk a pokolba. Azt mondom, ez a quest. Ó, micsoda térkép. Ez most a pokolnak a térképe, vajon? Jelenleg nincs. Nem érjük el a fekete könyvet. Nincs nálunk semmi. Ez meg a történetnek a leírása igazából. Meg gondolom a quest. Még az enciklopédia, amiről már nekünk mesélt a Humble Bundle. Tök jó. Na! Menjünk vissza. Sok mindent nem lehet itt csinálni, úgyhogy menjünk akkor a sötétre. Is that you, Vasilisa? Mindenki ismeri a csajt. I should congratulate you. For the first seal is open. Only 6 remain. Már csak 6 maradt hátra. Oh, but will you be able to open the rest? This is another matter entirely. What
What sort of devil are you? Elnézést, uram, maga ki. How rude this is. I'm your chief advisor. It is I who grants you the powers of a Khaldun. We will become better acquainted in time. Ő adta az egyik erőt. How do I open the seals? Can't figure it out by yourself, girl. I'm disappointed in you. Persze, itt van egy könyv, amit évezredek óta soha senki nem tudott kinyitni, majd egyből ki tudom nyitni. Miért csalódott bennem a démon? Hát honnan tudnám? I'm curious. Can the Black Book grant any wish? Indeed, as legend dictates. Who knows? Perhaps you shall meet your beloved soon. Who is worthy to open the scroll and break its seals? No one in heaven, on earth, or beneath it has ever been able to open the scroll or look upon it. Yet. Na, és akkor ezek után miért csodálkozik rajta, hogy nem tudom, hogy kell kinyitni. Akkor csá. Let me return to the land of the living. Not just yet. Még nem enged el. Have you forgotten your purpose? I name you a witch. Hopp. Boszorkánnyá változott. How many demons will you take on for your service? Hány démont fogunk vinni? Hát amennyit csak lehet. Well, I will certainly need the help of demons. So give me as many as possible. Elkövettük az első bűnünket. Van egy bűnszámláló, és a döntéseink alapján fog változni. Akkor lehet, hogy több vége lesz a játéknak? Aha, igen. Pont ezt írt a következő sorban. Azt mondják, hogy mindenkinek van a jobb vállán egy kisangyal, a bal vállán pedig egy ördög. De hogy kire fogunk hallgatni, az csak ránk, vagy rajtunk múlik. But you are still too weak. Soon you will have 3 charts at your command. That's enough for now. 3-at fogunk kapni. Go. Perhaps we'll meet again. If you manage to open the seals. Jó, majd még találkozunk, ha sikerül feloldani a pecséteket. Black Book. Mondta az öreg Egor. What? Mondta az öreg Egor. Well, are you awake? The sun rose while you were coming to. Had to drag you home. Haza I kellett understand húzni. it's not easy to pass through the devil's domain. So, you've seen it? Are we home? Seems like it was all a dream. Olyan, mint hogy csak álmodta volna az egészet. Devil made me a witch. Akkor mégiscsak tudjuk, hogy ő az ördög. Well, then it is a good day. What did I tell you? You should have become a witch a long time ago. Well, what's done is done. Amitnek meg kell történnie, megtörtént. Már megmondtam régen, hogy legyen belőled The boszorkány. legend says that your wish is behind the 7 seals. I could never open the first one. Ó, az öreg még az elsőt se tudta kinyitni. Here's the second seal, the aspen one. A második pecsét következik. Maybe it was the demon at the crossroads that opened the first.
Vagy talán nem is Vasilisa nyitotta ki, hanem a démon nyitotta fel az első pecsétet. Perhaps. I think that demons do play a part, but what spirit is the Aspen one? I'll have to rack my brain a bit. Törni kell a fejét rajta. Maybe there's something in the books? Valami csak van a könyvekben. You yourself are a witch now. I knew that you would not let me down. The news of your enlightenment has spread already. Must be the Susette case. Now people will come to you for advice. I am old now, not many teeth left. My Koldun powers are waning. Öreg vagyok, és már nem sok fogam maradt. És most az emberek jönni fognak tanácsért. Now it is you who will help the people around here. Perhaps you will even find the right demon for your problem. A démonokat kell megidézni a problémák megoldására. Ez érdekes. Well, while you were coming to your senses, I've already spoken to most of the visitors. Már itt vannak a látogatók, már beszélt velük. There's only one left. He's waiting behind the door. Csak egy maradt. Look around for a start. Your book is over there, on the table. Do you remember how I taught you bookbinding? Afterwards, see to that visitor of yours. Some evil spirit has been giving him trouble. Got it? Csak kérdezünk rá az ördögre. Have you yourself met this devil? I was initiated as a Koldun once. I saw this devil, who gave me my charts. I couldn't even lift the first seal. And you, who all you needed was one touch, and it's gone already. Hát a többit is csak meg kell tapogatni. It seems there is great power within you. Got it? Oké. I got it, Grandpa. Time to get to work. Na, hát akkor nézzük, hogy mi baja van. Miféle démon szállta meg ezt a drága embert, aki ránk vár. We should not tarry. Who knows? Perhaps after 40 days have passed, we won't be able to help. God bless. So, Vasya, have you taken well to learning the mystical arts? Are Nagyjából you curious 10 enough to máspercre nem learn some beszéltünk. more? No, I have to go, Grandfather. Jó, előbb inkább nézzünk szét. Vagy itt most... Ja, itt nem lehet így csámborogni, csak így meg lehet nézni dolgokat. Ott egy tyúk! Meg még egy tyúk! Meg még egy tyúk. Ezt így meg lehet így nézni közelebbről, ezt cső. Jó, később biztos lesz valami jelentősége. Könyves szekrény. Oké. Egy csomó könyv, de a fekete könyv ugye nincs itt. Az itt van az asztalon, amúgy. Ezt a képet néztük. Valami lény jel lent. Gondolom itt bele, ez gyakorlatilag ez a pakli szegelős része a játéknak, hogy milyen sorrendben legyen. Hát ezt majd inkább kitapasztaljuk. Ja. Ja, itt a többi. Ja, és akkor többi pecsét alatt lesz majd a többi varázslat igazából. Jó, na nézzük meg a látogatókat. Kérem a következőt. Oh, God bless Yegor Yevlampovich. Gondolom nem spésül kell neki. God bless. I come bearing gifts. Some flour for your household.
Please, hear me out. Hozott egy kis virágot. Vagy inkább lisztet, de mindegy. I won't waste your time. I'll tell you straight away. Something terrible is happening at the mill. We were working in the night, when suddenly we heard some strange sounds. Borzasztó dolgok történnek a... Nem jut eszembe a milyennek a magyar. Mindig elfelejtem. Valamiért mindig elfelejtem. Az éjszaka folyamán furcsa hangokat hallottak. Then a shadow began to darken in one of the corners. Such a deep blackness. We ran for our lives. Elmenekültek. You are known for your knowledge in these matters. What should I do now? Végül is már biztosan vagy 12 óráig boszorkánnyá váltam. Megmondom én, mit During the csinálj. night shift at the windmill, we heard some strange sounds and saw some strange shifting shadows. What could be behind such emanations? Jó, hát a válaszaink alapján fognak, vagy kapunk XP-t, vagy más eventet előidézni. Meg lehet nézni mondom, a helyszínt, meg itt lehet segítséget kérni, vagy hintet. De viszont, hogyha segítséget kérünk, akkor ugye kevesebb XP-t kapunk. És most ez így, ha egyből rányomok, ugye itt leírja, hogy a éjszaka folyamán a szélmalomban, most bezeg eszembe jutott a malom szó. Furcsa hangokat hallottak, és láttak pár furcsa dolgot az árnyékban. Mégis mi lehet ez? Mi lehetett az? Banditák? Some bandit must have crept in and scared you. Ó, rossz válasz. I don't think so, Vasya. Such a shadow is not the work of man. Why do you work at night? You're just asking for demons to tear you apart? Az öreg Egor megmondta, hogy biztos, hogy nem, hogy embereknek nem lehet olyan árnyéka, vagy nem csinálhatnak olyan fényeket. Illetve rákérdeztett, hogy miért melóznak éjszaka. Gyakorlatilag megkérik a démonokat, hogy széttépjék What do őket. we do now? I did everything right when I built it. Please, help me. I have this old item that you might find useful. Milyen öreg tárgya lehet, ami You'd hasznos better lehet. cough it up if we help you. All right, Vasya. Look into what's going on with that place. The demon there may be of use to us, you know? Be lehet fogni a démont. I'll find out what's going on with your chort. Oh, thank you. I was told you wouldn't let me down. Goodbye for now. He's not your average miller. Usually they consort with a leshi, but this miller has some chort. Well, I'll study these seals while you're off dealing with the mill. And to make your trip a bit easier, take this herb. It is called an Adam's head. It will heal you up if anything goes sideways. Adott egy bogáncsot, hogy ha kell, akkor meggyógyít, illetve menjünk és Time nézzük meg, for hogy mi you to be történik on ott. your way. Evil spirits won't quell themselves. Well, you get all that? Wanna ask anything else? Na, menjünk. Got it, grandfather. Wait. One more thing. Na, I've sent a chort to Kushava village. He must have cursed someone. Go there and fix it. You'll earn some money in process. valaki megátkozta. Kaptunk egy Alright, mellékküldetést. Igen. Ó, hogy így lehet kóvályogni a térképen. Ja, hogy nem érhetek el a célhoz, csak úgy, hogyha mindegyik másik helyen, vagy a másik helyre is bemegyek. Igen, autószép, meg lehet manuálisan menteni.
Jó. Igen, ugye ide küldött az öreg valakit, amit megátkoztak. Ez pedig a main story. Hát akkor menjünk a main storyra. Megnézzük itt a folyó szélét. The silver glow of the moon catches glimpses of the foul water. The chilled northern night air is split by dull croaks coming from the swamp. Menjünk közelebb. You move closer, a couple of steps. Suddenly, a demon appears from beneath the water with black horns and a body that is woolly and matted. Előugrott egy démon. Ez egy ghoul, nem? 18 HP-ja van, az igen. Karmalászni fog. 3 sebzés, az pont védi a pajzsunk, úgyhogy annyit damage-et tolunk be, amennyit csak lehet. Ezt gondolom, ez heal-el. Megcsökken a... Ja! Ezt gondolom a következő körben már csak 2-t fog sebezni. Ha újra előkerül az alap. Hát meg jobb ilyen, akkor csinálunk majd egy... De nem kell most pajzs. Mert van. Ja nem, hogy ez egy effekt volt konkrétan. Ez. Ez körönként sebez 3-at, és minden egyes körben egyre gyengébb lesz. A következő körben már csak 2-t, egyet is talán már nem sebez többet. Egy 4-es sebzést fog csinálni, van olyan pajzsunk, ami azt kibírja. Jó, kulcs. Hát kapunk be egy sebzést, az belefér. Hát. Még van 7 HP. Gyakorlatilag megölni a státusz is, hogyha nem csinálunk olyan. De várjatok már, hogy amúgy az volt, hogy nem hírelődünk vissza, csak hogyha befejeztük a sztorit. Akkor meggyógyítjuk magunkat, meg sebzünk rajta. Tök mindegy mennyit. Meg még adunk magunkra egy pajzsot. Kaptunk egy új lapot. Ja, hogy ezek nem kártyák, hanem lapok. Ez már megvan. Kaptunk 4 rubelt, 50 XP-t, mehetünk tovább. Na, és akkor így most így van ilyen, azt gondolom, ilyen mellékküldetés, ez pedig a fő csapásvonal. Hát menjünk a fő csapásvonal most. Egy öreg erdő. Near the forest's edge, you see a white towel on an old stump. Someone has left a bottle of milk and some piragi. Near these gifts is a birch charter. Peasants from Bigici village are asking the Leshi to take care of their cattle. Lopjuk el az ajándékot, vagy próbáljunk valami akciót létrehozni, vagy hagyjuk el. You draw up a new charter. Now the Leshi will be helping peasants from Vilgard. If evil spirits help anyone, they should help your village, not the inhabitants of Bigici. Na, kaptunk plusz 50 XP-t, meg plusz 3, ezt nem is tudom mi volt. Viszont most már a Leshi a falut fogja segíteni. És akkor itt lett egy másik.
mellékcsapásnak. Egyet csak nézzünk meg. Egy ilyen mellékútvonal. While traveling through the woods, you stumble upon a snake's nest. Baby snakes are still inside their eggs. Fortunately, the mother snake does not seem to be around. You make a small wall of stones around the nest and wait for the larger snake to come back. The mother snake soon returns. Seeing the barrier, she fruitlessly tries to get past, but soon leaves. Magára hagyja a kígyókat. Some time passes, and the snake comes back with a bunch of grass in its mouth. The snake touches the grassy mass to the stone barrier, and the wall instantly collapses. The snake is reunited with its nest. You quickly grab the grass before the snake hides it. It smells of rust. The only noticeable thing about it is the cross shape made by 4 leaves. Fortune has smiled upon you. You have found a break herb, a bundle of aromatic weeds that opens locks and barriers. Kígyó visszatért, hogy lerombolja a falat, és hozott magával olyan füvet, aminek rózsda illata van. És ez lerobbantja a falakat. You take the herb and get ready to go on your way. Eliminál egy ellenséget. Jó. Ezek szerint megéri ezeket megnézni toldalon. De vissza lehet még meg. Nem látni, de. De egy kicsit sétálgatunk össze-vissza. Standing amidst the black wooden figures, you hear a rustle in the trees. You read the protective spells, but out comes a person, not a demon. An ancient woman dressed in old clothes. It would seem you have come across a beggar. Üdvözöljük a hölgyet. Oh, a witch, a witch. Egy hamar kiszúrta. I can smell your kind from a mile away. Can you spare a few coins? I don't need much to get by. A person is only as good as they are charitable. Hát, adjunk neki 2 pénzt. Here you are. Don't forget me in your prayers. Thank you. I'll pray for your lost soul. Ó, imádkozni fogok. It's dangerous to go alone. Take this, a healing herb. Adott egy kis bogáncsvirágot. Hát, ez nem volt annyira jó, mert vesztettünk 2 pénzt. Na, menjünk a tóhoz. On a hillside near Kacheva Lake, you see 2 silhouettes. One is combing the other's long hair. There is something strange in his uneven movements. Something that gives you shivers. Fésüli a haját, az... Micsoda? Menjünk közben. It only takes a single step for the demons to notice you. In a blink of an eye, 2 enemies stand before you. Jó. És itt melyikőjük fésült a melyikőjük haját. Majdnem. És itt mi alapján fogok vajon így támadni? Megkapnak kicsit. Hát sebeznek rajtunk alapból 6-ot. Akkor kell egy ilyen. Meg kell egy státusz rá. Illetve ez. És akkor így. Jó, még csak egyszer rá. Fog most 2 sebzést kapni.
igazából ezzel ugye meg tudjuk őt szabadítani az életétől. Illetve ő fog sebezni 4-et. Az úgy jó. És még adunk a másik névnek is egy ilyen negatív, adnánk egy negatív státuszt, de nem tudom, mert egy kulcsos varázslatunk van csak. Hát egy sebzésbe lefér. Hogy... Kapott. Egyet sebez, pedig egyszerű. Működött a taktika. Ugye van 12 HP-ja még, és 5-öt fog sebezni. Akkor ez most egy ilyen hírelős kör lesz. Hogy... Lassátunk rajta. Nem, a fél HP-t. Ja. Ötöt fog sebezni. Úgy. Ott van egy támadós. Kulcsos történet, ez nem kell. Ez nem. Így. Egy HP, ó, és az pont. Kapta halt. Plusz 3 sebzés. Mindenkinek. Kérem. 7 Rubel, 75 XP. Vagy mire jó az XP? Itt vagyunk. Jó, mindjárt odaérünk. Akkor lehet volna nézni amúgy a melléküldetést is. Már elég, hogy végéljünk szerintem. Betekintések mondani. Egy sztori végén. Gloomy windmill arms creak in the distance, parting the pre-dawn fog. The shadow of an owl passes overhead. It crosses your path, a bad omen, since man's path and man's destiny are as one. Yet, could it be it was trying to point you somewhere? Kövessük a balgivat. Suddenly, you come upon a swamp and stop at its border. It is dangerous to continue onward. You turn to go back and notice a devil's finger beneath your feet. Találtunk egy démoni ujjat. Nézzük meg a többi mellékületést is. Mellékágat. Mellékhelyszín. You meet 2 travelers from Bigichi village who are on their way to the fields. The 3 of you continue on your journey together. Near the mouth of a chasm, one of them jokingly tries to shove you into the pit. Bele akart lökni egy lyukba. Milyen rendes csávó, nevessünk rajta, ha-ha. You play along, thinking it was meant in jest. However, a moment later, it stops being funny. The peasant is inhumanly strong. He overpowers you, and you go tumbling down off the edge of the chasm. You come to your senses at the bottom of a narrow ravine. The trees rustle loudly in the wind. Belelökött a... Nagyon jó, belelöktek egy gödörbe, majd hozhagytak. Neki nem volt semmi. Semmilyen hatás, ez csak egy történet volt. Nem szabad megbízni. You walk around the windmill and approach the chewed forest. The grim silence envelops you. The only sound you hear is of the fir branches, whispering in the morning fog. Suddenly, you see a swarm of chorts flying out of the side of the building, gleefully throwing around pieces of the windmill's wooden machinery. Nézzük meg a robokat. The short swarm dives into the gloom with a chorus of angry screams. As the forest sinks into silence, you inspect the windmill's debris. Among some wooden logs and mechanical parts, you find a small sack of flour and pick it up.
találtunk egy kis lisztet, amiből pénz lett. Na, és akkor elérkeztünk a szélmalomhoz, ugye ez volt a küldetésünknek a célja. Nézzük, hogy mi történik ott. Még jó nagy. The spruce branches part, and an old mill stands before you. This place is filled with legends and stories from the surrounding villages. Those who visited this place at dusk, or worse, at night, speak of dark phantoms in the windows of the mill, of sudden gusts of wind and other devilry. It is what they call a bad place. Ja, hogy ennek a helynek amúgy is rossz híre van a falusiak meg a környékbelieknél. Tudták, hogyha ide éjszaka jössz, akkor itt rossz dolgok történnek. Hát akkor nézzünk szét. Sok hely nincs, amit meg lehet nézni, úgyhogy... Menjünk. Ja, el lehet menni volna. De igazából én nem tudom. Nézzük a part. It's hard to see anything in the dark gloom of the night. Nevertheless, you feel your eyes getting used to the darkness. The black book may be aiding you. Amidst the thick grass, you spot an old axe, its blade covered with rust. Megveszük a rosszás voltát. Jó. Gyűjteni ennyi, mint dolgokat, még bármikor lehet. Nem akkor be. It's obvious the mill is old. Some wood has rotted through, making more windows. You approach and try to open the door. It's closed. The lock is as old as the mill. One good strike with something heavy, and it will break. Na, ezért jó, hogy voltunk mindenfelé az erdőben, meg az úton errefelé, mert hogy használhatjuk az ajtók betörésére a kígyótól lopott füvet, vagy a baltát. De vissza is mehetünk. Hát, használjuk a kígyó fűvét. As soon as you press the break herb to the lock, it opens and falls to the ground. Lépjünk be. Na, itt meg tudom látni valamit. Itt a kerék. Itt vannak az őrlőkövök. You study the cabinet. Among various krinkas, old pots, and birch bark containers, you find a sack with silver rubles. It might be of some use to you. Segítséget kértek, nem azt, hogy raboljuk el. Bár gondolom, azt senki nem kérte, még soha rabolják. A broken block of wood is near the wall. It seems to be part of the windmill's mechanism and the reason why the grindstones are standing still. Through a hole in the wall, you see the woods of Chernin. Kacsunki. Még egy. Ő valami fontosabb témára. I expected to see a wretched old man, not a beautiful maiden. Why are you here, then? Well, what do you want with the windmill then? Haven't you figured it out?
Miért kérdezi mindenki azt, hogy nem találtam-e már ki? Perhaps I was wrong about you. I thought of you to be a strong witch, a master of wit, deduction, and intellect, one endowed with knowledge that others do not possess. I guess not. Nem vagyok mindentől. The windmill is possessed. But is the demon's presence here as spontaneous as it appears to be? I must think about why he's here in the first place. The miller's curses invoke the devil. This piques your interest. Ezt most sikerült eltalálni. The swearing of mortals is so unsophisticated, and I must admit, I do not like it. But I'm not here because of that. Nem a Molnárok átka miatt van. I always have been and always will be Mindig is itt here. volt. They summoned me with a blood sacrifice when the mill was built. I'm bound to this place with my death in this world and my birth in the next. Enough, feeble sorceress. It is time to meet your demise. I will bring you into the ever dark realm of shadow and extinguish the candle of your life. And soon you will visit the fries of hell. Gondolom nem lesz volna elkerülni a harcot. There is yet to be such a Khaldun who can outmatch the 13th brother. Biztos nagyon kemény lehet, ha ő a 13. Na, várj neked. 50 élete van. Visszavannak mindent. Így szerződtem. Úgy el fogunk egy kiabálni, erről lesz négy. Most van 3. Összetörővel meg lehet jönni egyből. So arrogant. Do you really think you can defeat this ancient spirit? Yes, my book will help me. Most már csak a könyvben bízhatom, mert This can't be. már nem. Jó, egyszerűen még megítélnek körülni, és sebzést, meg egy
book. It is a legendary artifact. I never gave up before, and I'm not going to now. Nem egyetlen. Csak 15 HP-ja, viszont van 13 pajzs. Nem baj, mert a státusz is sem ezt így is. Így nem kell. Átadjuk neki. Most szépen bepajzsolta magát, és az igen. The 13th brother disappears into a burst of black flame. It seems that the air has changed, and it is easier to breathe. Soon, the Chorts will return and resume their work. The dark promise is still upheld. However, it is uncertain when they will start asking for sacrifices again. In any case, this is for the miller to worry about. Eltűnt a 13. testvér, viszont a sötét auránál, és hogy senki nem tudja, hogy mikor fog újra áldozatokat követelni. De ez már a molnárok gondja. És akkor hazatérünk. Chapter 1. Ja jó, akkor ez volt a prológus. And then he disappeared. He won't be interfering with work at the windmill anymore. Well done, Vasya. I didn't doubt for a minute that you'd take care of the demon. Well, while you were gone, I had some thoughts about the seals. Every single piece has its meaning, and every seal requires a demon. The second one is the Aspen one. We'll have to think what to do next. Na jó, hát szerintem legyen ebből most így ennyi elég. Gyakorlatilag a prológust végigjátszottuk. Ebből így már nagyjából lehet következtetni, hogy milyen lesz a játék. Nekem egyébként tetszik. Egyébként sem gyenge a felhozatal ebben a hónapban a Humble Bundle-ből. Ez pedig egy pont jó kis kiegészítés ahhoz, amik még vannak.
Nekem eddig tetszik. Valószínűleg én ezt valamilyen formában majd végig fogom játszani. Aztán kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is. Ha gondolját, írjátok le a komment szekcióba, hogy mennyire jött be, vagy mik a gondolatok róla. Én pedig megköszönöm a figyelmeteket, és találkozunk a következő videóban. Szevasztok!